Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, jön-e, mire van vele. Úgyhogy hozzá is kezdünk, lássuk, hogy mit lehet tudni a szeretett személyről, mi van ő vele most. Mi van ő vele most ezzel a szeretett kedvessel. Úgy látom, hogy rengeteget agyal az érzéseken. Akár az is lehet, hogy nem érti őket, akár az is lehet, hogy beszélni szeretne róla, mert nem tudja, hogy most mit csináljon, hogy beszéljen-e róla, vagy nem. Itt lehetnek olyan kapcsolati, illetve olyan egyéb függőségei, olyan nehezítései az életben, ami összefügg az anyagi világgal, és például ezt úgy értem, hogy összefügg az anyagi világgal, hogy vagy a jövedelem problémák miatt, vagy a túlköltekezés miatt, vagy az egyéb élethelyzetek miatt ő inkább az elmenekülést választja, vagy inkább azt választja, hogy nem változtat dolgokon, tehát ez is függés, amikor az ember bizonyos szokásaihoz ragaszkodik, hogy én csak úgy érzem jól magam, például, hogyha minden reggel megiszom a kávét. És akkor én azt eldöntöm a fejembe, hogyha én nem iszok reggel kávét, akkor én nem tudok fölkelni. És egyébként meg, hogyha nem iszik kávét az ember, akkor is föl tud kelni, és lehet, hogy 4 órával tovább tart a kómás állapot, és még sincs semmi. Tehát, hogy ezt így lehet érteni, ezt a függőségi állapotokat, hogy ilyen is, ez is az tulajdonképpen, hogy eldöntöm a fejemmel, hogy én anélkül nem tudok létezni, hogy én ne így vagy úgy csináljam a dolgokat, a reggelit, az estit, a napközben itt, vagy bármikor, és valahogy ő ilyesmin gondolkodik, hogy akár az érzései ezekbe hogyan tudnának bekeverni. Például, hogy ha ő enged az érzéseinek, akkor hogyan változtatná meg az ő szokásait. Ilyesmit érzek itt most. De megnézzük, hogy mit gondol a gondolattal. Mit gondol a gondolattal? Mi az, amin jár az esze? Milyen szokásait kellene hátrahagyni, hogyha ő föl szeretné robbantani a meglévő helyzetet, a meglévő status quót, tehát a meglévő dolgait, amit az előbb részleteztem, ő számba veszi, hogy mi az, amit ő neki változtatnia kellene, mi az, amit mondjuk így hátra kellene hagyni. Hát ilyen módon agyal. No, még megnézzük akkor a hamisságot. Az is lehet, hogy itt találkozással van kapcsolatban ez a hamisság, hogy nagyon szeretne találkozni valakivel, majd meglátjuk, hogy kivel, de az is problémás szerinte, az is nehezített, és ez újra és újra nem jön össze neki, újra és újra úgy gondolja, hogy itt ez valamiképpen a sors beleszól az életébe, mert itt most nincsen nehezítő körülmény, sokkal inkább azt látom, hogy ő valamiféle okokat nem lát, hogy miért nem jön össze a találkozás, vagy nem úgy alakulnak a dolgok, ahogy ő szeretné. Na hát megnézzük akkor, hogy te vagy-e ez akivel ennyire szeretne találkozni, illetve aki így ezt az érzések tekintetében megmozgatod a gondolatait. Úgyhogy arra vagyunk kíváncsiak most, hogy a nézővel kapcsolatosan mit gondol ez a szeretett személy, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, mire gondol.
a nézővel kapcsolatban ez a szeretett személy mit gondol? Elképzelhető, hogy mindaz, amit az előbb elmondtam, az rólad szólt, van veled való kapcsolatáról szólt. Itt valamiképpen kicsit konkrétabbnak látom, mintha arra gondolna, illetve mintha az bizonytalanítaná el, hogy az a hely, ahol ti találkoztok, vagy a veled való együttlét, az hogyan alakulhatna, ezt egyelőre nem tudja elképzelni. Tehát, hogy azon a helyen, vagy milyen legyen az a hely, tehát hogyha nincs az, hogy hozzád lehet költözni, hanem hogyha ti költöznétek, összeköltöznétek, vagy együtt élnétek, akkor milyennek kellene lenni annak a helynek, ahol ti meg tudnátok, vagyis tudnátok együtt lenni. Tehát neki ilyeneken jár az esze. Megnézzük akkor a bírót, hogy mi az a bizonytalanság, mi az a döntési helyzet, amit ő nem tudja, hogy mit kezdjen vele. Alapvetően abban bizonytalanít, hogy jó vége lesz ennek a kapcsolatnak. Vagy ez is hamar dugába dől, mint a többi. Itt lehet szó arról is, hogy neki már volt egy meglévő kapcsolata, vagy neked volt egy, és akkor mind a kettőtöknek rossz tapasztalatai voltak, vagy hogyan alakul, de itt a lényeg az, hogy mind a ketten úgy gondolja, hogy itt nincsen garancia arra, hogy ez jól fog alakulni ez a kapcsolat kettőtök között. Még az örvendezést nézzük meg. Abban is reménykedik alapesetben, hogy nem kell neki új szokásokat megszoknia. Ez egy nem túl fiatal ember lehet, de egyébként fiatalkorban is vannak, akik nehezen változtatnak. Különösen vannak, akik ilyen erős fix jegyekkel rendelkeznek, vagy nagyon erős, például a Vika, a születési képletükben, ő egy nagyon ragaszkodó, földhöz ragadt, akit úgy kell kirobbantani onnan, a szokásából, a helyéről, ahol van, mert hogy ő annyira tud ragaszkodni, de ugyanilyen ragaszkodó tud lenni bármelyik más földjegy, vagy fix jegy is. Tehát főleg, hogyha valakinek a képletében meg nagyon sok fix jegy van, akik stabil, tehát ez a fix jegy az állandóságot jelenti, hát azokat aztán változtatásra rávenni, és mindegy, hogy ezek a fix jegyek egyébként a bika, aztán az oroszlán, aztán a skorpió és a vízöntő is, ezek mind fix jegyek, ezek akiknek ebben a jegyekben vannak a bolygói, hát azok azon az érzelmi, vagy azon a bolygók megnyilvánulásában hát eléggé nehezen mozdíthatók, vagy változtathatók meg, úgyhogy ez a személy is egy ilyen erős ragaszkodással bír, akár ilyen is lehet. És például abban az esetben, amikor sok bolygó van ilyen, ezekben a jegyekben, akkor ez az több életterületen is ilyen nagyon kirobbanthatatlannak látszó személyről van szó. Persze ennek ellenére még tud olyan kombináció is lenni, aki meg könnyen változtat, mert akik meg a változó jegyekben van sok bolygójuk, vagy az nagyon erős, vagy ott nagyon kedvező fényszög kapcsolatai vannak, vagy ott van egy csomó ilyen nagyon jó dolog, akkor ők ezt simán tudják kompenzálni,
és csak az élet egyes területein tudnak olyan nagyon ragaszkodóak lenni, de ettől ilyen bonyolult a horoszkóp, és nem csak egy napjegy. Úgyhogy megnézzük most az érzelmek terén. Például, hogyha valakinek az érzelmek terén vannak a fix jegyekben, mint mondjuk a hold a bikában van, vagy a Vénusz a vízöntőben van, hát ők érzelmileg egy nagyon kitartók, a végtelenül kitartók, akármi történik, ők érzelmileg ahhoz a személyhez kötődnek, és főleg, ha még a Skorpióban is van neki valami, a Mars mondjuk, akkor meg hát ő aztán le se lehet robbantani a másik szeméről, mert ő foggal körömmel ragaszkodik hozzá, függetlenül attól, hogy jól bánik-e vele vagy sem. Egyszerűen azért, mert neki pontosan ez a megtanulandó leckéje, hogy észrevegye, hogy itt bizony van, amikor el kell engedni. Na, egy kis asztrológia volt, hogy lássuk, hogy mennyire nem mindegy, vagy mennyire nem számít nagyon sokat az, hogy a napjegyünk hol áll, mert ezek is legalább ilyen fontosak, és ilyen nagyon megnehezítik az életünket. És akkor megnézzük, hogy ez a személy hogy érez a néző iránt. Hogy érez, mit érez a néző iránt? Mit érez a néző iránt? Perzselő, szenvedélyes vágyat él meg, amitől szinte beteg, annyira vágyik erre hát rád tulajdonképpen. Nagyon-nagyon erős a vágy. Perzselő vágy van benne irántad. Ezt így mondhatnám szépen. És lehet, hogy pont erre van szüksége ahhoz, hogy kirobbantsa őt abból a stabil helyzetéből, amiből most egyelőre nem látszik, hogy indulni szeretne, és amiért ezt a sok mindent elmondtam az előbb, mert valaminek kell lenni, ami őt megmozdítja, és hát a legjobb erre mondjuk ez a vágy. Na, megnézzük a szerencsétlenséget. Lehet, hogy a múltban voltak neki ezzel kapcsolatosan problémái, illetve az is lehetett probléma, hogy nem tudta kifejezésre juttatni ezt a benne lévő vágyat, és emiatt ő most sem tudja, hogy most lehet-e. Például az előbb ugye mondtam egy példát, egy Skorpióban lévő Mars esetén ő nagyon szenvedélyes tud lenni, viszont ha ő egy olyan kapcsolatban van, ahol neki van egy szűz Vénuszú társa, mondjuk, aki hát eléggé visszafogott így ezen a téren, akkor ő x év alatt hozzászokott ahhoz, hogy ő neki meg kell fékezni a vágyait. És ha meg kell fékezni a vágyait, akkor ez különösen ilyen nagyon ambivalens módon tud megnyilvánulni, hogy nagyon erős benne, de nagyon meg kell fékezni, és azt meg így megbetegíti, így gondolatilag is, meg egyébként is. Na, még megnézzük a betegséget. És ezt csak azért mondom el, hogy lássuk már mögé, hogy a másik ember is milyen nehézségekkel küzdhet, amikor csak annyit mondunk, hogy jaj, mert ő nem csinál ezt. Hát, ha nem tud a szegény, mert ilyen nehézségekkel éli be az életét. Hát vannak benne újra és újra, itt megint az jelenik meg, hogy újra és újra föléled benne az a vágy, hogy találkozzatok, hogy az érzéseket is meg tudja élni, de a kapcsolatban ő igazából nem szeretné tehát nem szeretné elveszíteni saját magát, nem szeretné háttérbe szorítani az ő kívánságát, tehát nem egy olyan kapcsolatot vár tőled, vagy szeretne veled, ahol neki háttérbe kellene szorítani a saját magát, mint ahogy az előbb példaként elmondtam, hogy vagy létezik ilyen próbatétel is. Hát például az asztrológia erre is való, hogy leírja ezeket a próbatételeket,
amiket az asztrológusok több-kevesebb sikerrel meg tudnak fejteni, nem csak azért, mert hogy képzettségük elége hozzá, hanem hogy ezt nem lehet rögtön látni. Annyi dolog van egy képletben, hogy nem tudja kirostálni, hogy mivel foglalkozzon. Viszont megnézzük azt, hogy ez a személytől a néző mire számíthat a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben ez a szeretett személy mit fog csinálni a néző irányába? Mit fog csinálni? Bár a lapok nem azt mutatják, hogy szenvedni fog, de szenvedni fog, mert továbbra is ott azon lesz elfoglalva, hogy azon ábrándozik, hogy hogyan tudnátok ti együtt lenni, azon ábrándozik, hogy mit tudnátok ti együtt tenni, mi az, amit ti tehetnétek, úgyhogy ez az, amit ő pillanatnyilag tesz, és jó. És ez jó is így, mert hogy a reményeit számba veszi, az ígéreteit számba veszi, az érzéseit számba veszi, tehát ez egy olyan időszakot mutat a következő néhány napban, amikor ő pozitívan kapcsolódik hozzád, és ezért jó ez az egész. Megnézzük a levelet. Lehetséges, hogy arról is beszél majd, vagy legalább szeretne beszélni egy vállásról, vagy a jelenlegi élethelyzetéből való leszakadásról, vagy egy korábbi vállásról, vagy hogy annak milyen anyagi vonzatai lennének, hogy azt szeretné veled megbeszélni, és a következő időszakban akár erre is sor kerülhet, és még megnézzük az örvendezést, mert hogy ez szorosan összefügg, ez a anyagi dolgok szorosan összefügg a kettőtökről való ábrándozással. Ugye ez megjelent már az elején is, úgy látszik ez folytatódik, hát mivel nem egy nagy időszakot nézünk, úgyhogy ez még foglalkoztathatja, mert a nehézségeket az okozhatja például az is, hogy ő milyen nek látja a te hozzáállásodat, okozhatja az is ezt a nehézséget, hogy az a valaki, aki az életében domináns szerepet tölt be, az milyen ellenséges ő vele, milyen igényeket támaszt, amit ő nem tud, vagy nem akar megcsinálni. Szóval ez mind-mind meg fog fordulni a fejében, és valójában ezzel fogja tölteni az idejét, amikor ilyeneken agyal. Nem egy rossz dolog ez, hogyha mondjuk ez a személy komolyan akar hozzád kapcsolódni, ez nagyon is jó, de ha nem beszéltetek még erről, akkor is jó, mert ez nem egy hebehúrgya gondolkodó emberre utaló energia, hanem egy igencsak megfontolt és előrelátó valaki, már pedig az nagyon is jól tud lenni. Úgyhogy remélem, hogy ez segít nektek, különösen azt az érzéseinél, ami kijött, hát én azt nagyon szépnek tartom, és remélem, hogy minden, ami mást hozzámondtam, az segít nektek abban, hogy felismerjétek azt is, hogy ez a másik személy milyen problémákkal küzdhet, hogy talán megértőbbek is tudtok lenni vele, vagy hogyan tudjátok neki kifejezni, és ő talán ezért igenis hálás lesz majd valamikor. Köszönöm, hogy itt vagytok, és én most vagyok hálás érte, hogy itt vagytok. Köszönöm a like-ot, a feliratkozásokat, és mindenkit arra biztatok, hogy nézze meg minden este a csatornát, mert akkor is, hogyha nem kap róla értesítést, mert bizony hiába sok feliratkozó van, egész egyszerűen nem küld ki értesítést a YouTube, és így aztán nagyon kevesekhez jutnak el a videók, és ezzel pedig tudnátok támogatni azt, hogy én csináljam
és vagy tovább osztjátok, az is ösztönző lehet. Az lehet hozzám egyéni konzultációra jönni, az első kommentbe beteszem az elérhetőséget is, és ott tudtok megkeresni, és ott mindenkit várok szeretettel. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!